Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit a mai videóban. A mai videóban látjátok, egy klónkatona van előttem, méghozzá Rex százados. De a videó nem róla fog szólni, hanem tök másról. Csak azért raktam ide, hogy eszetekbe jusson a klónok, mert ma a klónokról fogok beszélgetni, méghozzá azon belül a Bad Batch-ről, a Bad Batch harmadik évadáról. A mai videóban elmondom nektek, hogy nekem mi a véleményem a harmadik évadról, és hogy unblock a egész sorozatról. Na, hol is kezdjem? Kezdjük ott, hogy ugye a Klónok háborúja 7. évadában láttuk először ezt a csapatot. Ugye tagja volt Célkereszt, azaz Crosser, Vadász, azaz Hunter, Zúzó, azaz Wrecker, és Tech, azaz Tech. És ugye még hozzá csatlakozott a Klónok háborújában. Ugye Rex százados légiójának egyik tagja, ugye Echo, akit ugye, hát most bocsánat, nem jól lejtem, ugye a Skákon Minoron mentették meg, és ő is csatlakozott a Bad Batchhez, és ugye hát a Bad Batch ugye egy olyan korszakot mesél el, ami a Klónok háborúja után játszódik. Itt már van birodalom, de még elég ilyen kialakuló folyamatban van. És az első évad ugye arról szól, hogy ugye a Bad Batch tagjai ugye nem követik a birodalmat, elmennek ugye egy Sid nevű ilyen kereskedő vagy mihez, és ugye ilyen soldos munkákat végeznek. Hát elég sok filler rész van az első részben, de azok a küldetések elég jók, amiket ugye Crosser végez a birodalomban. Ugye Célkereszt ugye csatlakozik a birodalomhoz, ugye az első évadban üldözi a Bad Batch-et, megismerjük a Bad Batch főgonoszát, ugye Rampart admirálist, aki azért szerintem egy elég jó karakter, Tarkin is szerepel benne, ugye az első finálja szerintem elég jó, ugye elfogják ugye Huntert, és ugye a birodalom lebombázza a Kaminót, és ez szerintem nagyszerűen sikerült, tényleg nagyon sok érzelmi pillanat van benne. És tényleg szerintem elsőben is rengeteg jó dolog van. Ugye itt van Omega, itt megismer a Bad Batch, nagyon jó karakter szerintem ő is, és nagyon sok pozitívum van az első évadban. Én egy ilyen tier listben, egy ilyen A kategóriába tenném a Bad Batch-et, és úgyhogy van még egyen felette van az első tier, szóval látjátok, én elég jó helyre tenném, és a legrosszabb tier az nálam az F- lenne, F-, szóval, ja, és akkor beszéljünk is egy kicsit a rosszabbik részéről a Bad Batch-nek, a második évadról, ami ugye azután van, hogy ugye azt hiszem, ami 9 hónap telt el, hogy a Kaminót ugye lebombázta a birodalom, ugye Célkereszt továbbra is ugye a birodalomnál dolgozik, viszont azt hiszem másik évadban Célkeresztek az egyik legfontosabb volt az első évadban, hogy ő a birodalomhoz állt, tehát ő haragszik ugye a Bad Batchre, hogy ott hagyták a Kamidón, meg annyi ilyen jó dolog volt vele kapcsolatban, és a másik évben, olyan mondom, 4 részben szerepelt. 4! A 16-ból 4 részben. És eleve úgy 4 rész, hogy utolsó részt így beleszámol, csak így ilyen kis képkockára láthattuk, hogy ott kínozzák, meg ennyi. Hát olyan mondom, szégyen, hogy csak ennyi szerepelt. Viszont a másik évben hát tele voltunk fillerrel. Igazából a Kaminót, amit lebombázták a Bad Batch, ugyanúgy zsoldos munkákat végez. Volt egy-két jó rész, volt, nem az első 2 rész az elég jó volt. Láthattuk továbbra is Rampart admirálist, aki próbál így minél jobb rangba kerülne a birodalomnál, tényleg egy nagyon ambíciózus vezető, hát Tarkint jobban szerettem mindig is, de szerintem Rampart is amúgy egy elég jó gonosz, és Célkereszt ugye a harmadik részben ugye megjelenik Cody, és tényleg egészben azt hiszem a jó részek csak azok, ahol Célkereszt szerepel, az meg hát nem sok, 2 darab van az a mélydíjas, ami a kedvenc részem amúgy így a Bad Batch-ből, az brutálisan jó rész, arról majd beszélünk, meg a Cody is, mind a 2 nagyon jó rész, főleg a mélydíjas, ahol ugye Célkereszt egy pálfordulásra megy át, ugye
Ugye Maydét ugye ott hagyja az a gyökérbirodalmi tiszt, és Szélkeszt megöli a birodalmi tisztet, aztán ugye Szélkesztet elfogják, és ugye megismerjük a Bad Batch második felének így a főgonosz, tehát ugye Hemlock doktort, aki tényleg ugye Royce Hemlock, tényleg egy nagyon jobb karakter szerintem, mint Rampart, viszont ő tényleg az a nagyon utálatra méltó gonosz, viszont tényleg egy ilyen nagyon rideg, ilyen nagyon tényleg jó karakter, és egy ilyen tekintélyparancsoló, és hát tényleg tele voltunk ilyen filler részt a másikában, viszont a finálé az nekem eléggé bejött, bár ahogyan elvarták, az elég rossz volt, ugye Tek meghalt sajnálom, hogy én nagyon bírtam Teket, a Klingok háborújában abban 4 részben szerintem jó volt a legjobb a Bad Batchben, az első adon is bírtam, a másikában nagyon jó volt, ugye elég sok filler részben szerepelt, de azok a filler részek jók voltak, belül volt ilyen középpontban, és tényleg egyszer jó volt, nekem tetszett, Tek, meg ugye a finálé, az évad úgy nem összességében, csak a finálé volt szerintem jó, meg a crosszeres részek. Viszont a harmadik évad, gyerekek, ami az ugye akkor el is érkeztünk a videó fő témája, az a harmadik évadhoz. Nekem a harmadik évad az S rész, szóval nekem az annyira bejött, főleg Célkereszt miatt, és úgy, hogy már az első 3 részben, ugye a harmadik részben már elszökött ugye Célkereszt és meg a Tantisról, közben én nem gondoltam volna, hogy ilyen gyorsan elszöknek, tényleg egyszer nagyon jó volt az évad, Célkereszt főleg nagyon jó volt, ugye úgy csatlakozott a Bad Batchhez újra, a beilleszkedése, akkor ugye Rexék lázadásából sajnos csak 2 részt láthattunk így a harmadik évadban, de az nekem nagyon bejött. Ez a CX osztag a Hemlocknak, megmutattam ki. Ugye a Pabunál, amikor ugye rájönnek, hogy Omega hol van, ugye a Omegát elfogják. Az egész, ez a midi-klórián szint, ugye ez az M-szám, ugye ez nagyon jó volt. Emery végül ugye, Emery is ugye a végén ugye átállt, ő is ugye eléggé fel lett vezetve a 10. részben az ő karaktere, és tényleg egyszerűen nagyon jó volt. Ugye főleg úgy, de azt amúgy nem értettem, hogy Emeryvel miért nem kezdtek semmit, ugye elmondták ugye a másikat végén, hogy Emery ugye Omega testvére. Jó, oké, de végül semmit nem kezdtek ezzel a dologgal, szóval értem, hogy a testvére, de a harmadik évadban szerepelt bőven a harmadik évadban, de semmi nem derült ki róla, hogy akkor neki mennyi az M-száma, akkor Hemlock miért nem őt használja fel a kísérlethez, szóval ezt nem értettem például, de mert azért nagyon jó volt, főleg Célkereszt miatt, bár Tek nagyon hiányzott az egész évadban, mert én Teket nagyon bírtam, és egy kicsit a hiányérzem volt a Bad Batch-el kapcsolatban, hogy ilyen kevesen vannak, és filler részben sokkal kevesebb volt, hála az égnek, és a finálé azt szerintem nagyon jó volt, az Zíló sárkány, ugye akit a másikban láttuk, ugye nem tudom már, hogy hívták ezt a Zílót, ugye ez a klónja volt, ugye a Zíló klón volt, ugye a klónok háborújából ugye klónozták, ugye Palpatine megmondta, hogy klónozni fogják a Zílót, és ugye a másikban egy részben szerepelt a Zíló, és most harmadikában pusztított ott a végén, a Tantis hegyen. Viszont mondom, akció jelenet nagyon jók voltam, ugye ez a sorozat animációban mindig is nagyon jó volt, szerintem mind 3 évada. És tényleg a finálé elég jó volt. Ugye a végén ugye elmondta Tarkin, hogy ugye most ugye Hemlocknak annyi, ugye inkább a csillagpor pusztító projektre szánják a Tantis hegyi labort, és hát ezt meg is értjük, hiszen ugye Krennic igazgató izéje, ugye ilyenkor ugye ez a csillagpor pusztító projektjének eléggé felkapott volt, és tényleg egyszerűen értem, hogy miért így csinálták. Igen, bocsánat a hangokért, ugye a családon nyisök, meg mindenki csinál valamit, de a Sides nagyon tetszett az évad, nekem jók a véleményem, írjátok meg a kommentekben, hogy nektek mi a véleményetek róla. Ha valamit kihagytam, akkor írjatok róla, valamire szerintem még kellett volna beszélnem. Ja igen, Ventress. Gyerekek, akkor beszélek meg Ventressről. Na, ugye a Ventress összehozták, pedig ugye meghalt a sötét tanítvány
ugye meghalt a sötét tanítvány, mert jól mondom, ugye olvasom is azt a regényt, csak már nagyon rég, viszont tényleg azt, hogy úgy visszahozták, és semmit nem magyaráztak meg kapcsolatban, egy darab részre visszahozták, és ami tényleg abban nagyon jót küzdött a Bad Batch-el, és nekem tetszett az a rész. Viszont nagyon remélem, hogy meg fogják magyarázni, hogy mi van Ventrisszel, mert viszont ez nekem nem tetszett a Bad Batch-ben, és ebben mindáromjában, hogy egy-egy részre behoztak olyan karaktereket, akiket érdekelne a történetük, meg tök jó karakterek, csak egy részre, hogy egy ilyen kis fillerbe szerepeljen. Ilyen volt Cody, Ventriss, ki volt, még elsőben is volt valaki, komolyan Cat Bane is egy-két tízére ott volt, pedig tök érdekes karakter szóval benne volt potenciál. Akkor van Fennec Shand, vele se kezdtek túl sokat. Annyian volt, akiket így behoztak egy-két részre, azt nem ott hagyták. Főleg, mondom, így Cody meg Ventriss, de mondom, voltak mások is. Ott volt az 5. évben az igériai rabszolgatartók, ugye az elsőben, az is tök jó lett volna még kezdeni valamit. Sok potenciál volt, és sajnálom sok mindent nem aknáztak ki eléggé a Bad Batch-ben, de amúgy szerintem a harmadik az megtette, amit kellett, és az nekem nagyon tetszett. A lezárás elég jó volt, és mondom, azért még van potenciál benne, szóval lehetne még egy ilyen Rexékkel egy ilyen sorozat, tudjuk, hogy lázadnak, Omegával, hogy csatlakozik a lázadókhoz, szóval még van potenciál, a Bad Batch 5 nyerte, az lezárul, de egy-két karakterrel még bűven lesz, ahogy ott van Ventriss, Cody, lehet még egy-két karakterre kezdeni valamit, de nekem ennyi. Például amúgy annak is örültem volna, hogy Omega és Boba Fett találkozik, de ebből is még van potenciál a közeljövőben. Szóval nekem igazából tetszett a sorozat, írjátok meg a kommentekben, hogy nektek mi jött be és mi nem. Találkozunk a következő videóban, sziasztok!